Pénzügyes percek. A műsorszám támogatója az OTP Bank. Nyitra Győző egy héttel ezelőtt úgy szabadult abból a székből, vagy kanapéról, ahol most ül. Jó reggelt kívánok, hogy egy hét múlva itt folytatjuk, és konkrétumokról beszélünk a megtakarítások tekintetében. Akkor azt sorolt, hogy van rövid, közép és hosszú távú megtakarítás, és az okos ember, aki előre lát, az ezekkel gazdálkodik, és ezekben gondolkozik. Mondtam, hogy nyilván vannak konkrét ötletei, konkrét termékek. Menjünk ezen gyorsan végig, hogy például egy rövid távú megtakarítás alatt, az egy éves időtartam alatt, amiről ön akkor beszélt egy héttel ezelőtt, mit értünk, milyen típusú megtakarításokat? Alapvetően én mindenkinek azt tanácsolom, hogy éven belül is már ossza meg a megtakarításait, a bankbetét és a értékpapír típusú befektetések között. Annyit hagyjon a bankszámláján, bankbetétben, amennyi a napi működéséhez, a család életfenntartásához szükséges, az összes többit próbálja lekötni? Igen, én azt mondanám, hogy ez a mindennapi pénzügyek, ez az, ami a bankbetétről szól, illetve ehhez hozzá lehet csapni még az úgynevezett pénzpiaci alapokat, amik minden nap hozzáférhetőek, ezek befektetési alapok, ez már egy értékpapír kategória. Ha egy kicsit tovább megyünk, és mondjuk egy fél évben gondolkozunk, akkor már megjelennek a kincstárjegyek, és ha egy évben gondolkozunk, akkor pedig eljutunk a kamatozó kincstárjegyig. Ez már a kockázat vállalástól egy picit nagyobb, kicsit tovább lépünk, mert ugye az állampapírok azok kockázatmentesek, akkor találkozunk a középtávú megtakarításokkal, az 1-3 éves befektetési alapokkal, a különböző állami kötvényekkel, amik az inflációhoz kötöttek például, és ha még tovább lépünk 5 évre, akkor pedig eljönnek már a részvények és a részvénytípusú befektetési alapok, akinek pedig szeret spekulálni, vagy szeret játszani, annak pedig ott vannak a különböző derivatív termékek, és a mondjuk úgy, hogy a devizában, több devizában kibocsátott eszközök. De az már egy picit a szerencsejáték kérdése is, nem? Ki mennyire bátor? Így van. Azt azért nem tanácsolom, nem rögtön. Így van, ott jelentősebbet kockáztatunk. De hogyha megtaláltuk a megfelelő célt, amire mi takarékoskodunk, és kiválasztottuk hozzá a megfelelő eszközt, ami a mi saját kockázatvállalásunkhoz illeszkedik, akkor már csak azt kell eldöntenünk, hogy ezt mind adóhatékonyan, vagy nem adóhatékonyan szeretnénk csinálni. Na ez egyébként is kulcskérdés, itt az adókímélő megtakarítások azok amúgy is sláger témák voltak az elmúlt évi sorozatban, ugye lassacskán egy év végén vagyunk, és egy évet kísérhettünk így végig. Idézzük ezeket fel, szerintem érdemes, hogy mik az adókímélő megtakarítások? Hogyha 3-5 évről beszélünk, akkor ez a tartós befektetési számla, a más néven TBS, ennek két fajtája van. Van egy betétes, amikor csak betéteket lehet rajta elhelyezni, és van egy értékpapíros, amikor értékpapírokat lehet rajta elhelyezni. Nagyon fontos, hogy egy számla. Azaz úgy kell őt elképzelnünk, mint mondjuk egy fiók, egy nagy gardróba, és a baloldali fiók az a normál értékpapírszámla, a jobboldali fiók az pedig mondjuk a TBS. Ugyanazt teszem bele, zoknit teszek mind a kettőbe, csak az egyik az kicsit többet hoz. Úgyhogy ezért fontos, hogy adóhatékonyan csináljuk, és nem a számlának van hozama, hanem a rajta elhelyezett eszközöknek. Itt érheti az embert meglepet, és engem egy ilyen gardróbban gyerekkoromban rendszeresen a nagymamám előlem eldugott süteményei értek meglepetésként nagy kutakodás alapján. Az ember, hogyha ilyen számlával gazdálkodik, a zoknik között találhat valamit? Csak többet találhat, mint a másik fiókban. Mert ez garantált. A garantált az a befektetési eszköz, amit ráteszünk. Maga a számla, annak az a lényege, hogy ezen kell rajta tartanunk a megtakarításunkat, és hogyha mondjuk 3 év múlva szeretnénk kivenni, akkor a kedvezményes adókulcs 10%, ha viszont 5 évig ott tartjuk ebben a fiókban, akkor pedig nulla, azaz nem kell megfizetnünk a 15%-os SZI-át ezután a megtakarítás. Azért az nem mindegy, főleg egy nagyobb összegnél. Így van, hogyha végig gondoljuk, hogy ez a 15% mit jelent mondjuk egy 2%-os hozamnál, mint mondjuk egy kamatozó kincstárjegy, akkor az 30 bázispontot, 0,3%-ot. Mondhatnánk, hogy ez egy kicsi összeg. Ha megnézzük, ez majdnem annyi, mint egy kiemelkedő bankbetét, csupán a megtakarítás, sőt, hogyha megnézzük azt, hogy ez az összeg mondjuk 1 millió forintnál 30 ezer forint, akkor bizony ez már egy komoly összeg, fedezi a számlavezetési díjunkat, sőt, akár egy arckrémre is futja. Még akár. Ennyit nagy is üti éről, de mindegy. Közép és hosszabb távról beszélt a TBS esetében.
Közben meg szoktunk beszélni itt a lakás megtakarításról, mint célról, az egészségbiztosításról, mint célról, számtalan olyan termékről, ami egyébként közkézen forog, és az emberek azt gondolják, hogy számukra ez egy jó befektetés. Mi alapján dől el, hogy mi lesz számomra jó befektetés? Hát majd egyszer megtudom, ha a végén vagyok, de hát addig. Így van, addig pedig azon kell elgondolkozni, hogy milyen célra szeretnék én félretenni, és milyen cél az, amit majd finanszírozni szeretnék. Ezért, hogyha tovább lépünk a TBS-től, és mondjuk azt mondjuk, hogy nagyon hosszú távra, nyugdíjra gondolkodom, akkor már a nyugdíj előtakarékossági számla az, ami szintén adóhatékony, és említette az egészségpénztárt, illetve lehetne itt behozni a nyugdíjbiztosítást, az önkéntes nyugdíjpénztárt, mert ezek egy körbe tartoznak az adózás szempontjából, hiszen a nyugdíj előtakarékossági számlán hozzá lehet jutni előtakarékossági támogatáshoz. Ez a NYESZ. Ez a NYESZ. Így van. Milyen szavak ezek? Így van. Itt, hogyha befizettük a személyi jövedelemadót, akkor éves szinten erre a számlára befizetett összeg 1/5, maximum 100 000 forintot, azt jóvá jön nekünk az adóhatóság, visszaigényelhetjük, amennyiben befizettünk ennyit a számlára. Azért mondtam, hogy egybe tartozik ez az önkéntes nyugdíjpénztárral, egészségpénztárral, mert ez a kedvezmény, ez összeadódik, tehát a nyugdíj előtakarékossági számla, az önkéntes nyugdíjpénztár, az egészségpénztár és a nyugdíjbiztosítás összességében számítódik, és az ezekre befizetett összegeknek van egy felső 280 000 forintos limite. Tudunk mi már így matekozni? Értjük általában, hogy ez miről szól, hogy mennyit lehet visszaigényelni, hogy mennyi marad a végén, hogy hol van a nyereség, hogy mivel gazdálkodom, amikor egy futamidő lejár? Én azt látom, hogy egyre inkább tudunk, de van még mit tenni. Azért is fontos, hogy végig gondoljuk ezeket a lehetőségeket, mert ez a nyugdíj előtakarékossági támogatás, hogyha ezt nézzük, mondjuk 1 millió forintot befizetek erre a számlára évente, az ugye nagyon-nagyon sok pénznek tűnik. Hogyha 500 000 forintot befizetek, akkor már évi 120 000 forintot vissza tudok igényelni. Hogyha ezt folyamatosan viszem, akkor mondjuk 10 év alatt, hiszen a nyugdíj előtakarékossági számla az 10 évig kell rajta tartani a pénzt, az 1 millió 200 000 forint. Ez felesleges bent hagyni az államnál. Miért ne vegyük ki, és miért ne használjuk mi magunk? Hát minden forintért lehajolunk. Így van ez a beszéd. Nyitrai Győző, köszönöm szépen. Nem találkozunk karácsonyig. Boldog karácsonyt kívánok. Köszönöm önnek is, meg a munkatársainak is. És köszönöm, hogy eljött. Viszontlátásra.